Hello, hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit. Ö, Eme szerdai nap. Ö, Most egy úgymond horror és bűnügyi játékkal fogunk játszani. A mai nap jelent meg, és én eleve szeretem a horror játékokat. Szerintem mókás is, meg elég sok feelinget szokott adni. Persze, hogyha éppen olyan a horror játék. Ez az Alone in the Dark lesz, ami ugye átkerült a THQ Nordic-hoz, ugye ahhoz a kiadóhoz, és ők csináltak ebből egy remake-et, vagy valami ilyesmi, vagy rebootot. Ugye nem egyedül csinálták ugye ezt a játékot, hanem a Pieces interaktív közreműködésével vágtak bele, hogy belevágjanak ebbe a rebootba. Ugye ez ilyen kicsit horror, hát vagyis hát nem tudom, én nem játszottam az előzőkkel, szóval nem tudom pontosan, hogy milyen, de ugye elég nagy múltú, és maga ebben a műfajban elég kiemelkedő szerepet játszik. Ugye horror, szörnyes, nyomozós, puzzle-ös, sztoris, szóval hát és ugye gondolkodó, szóval azért szerintem egy kicsit bonyi játék, szóval odafigyelős, és nyilván az ilyen talált dolgoknak is, mint például papírt fecni, ezeknek is lényeges szerepük van. Hát most ezen fogjuk törni a fejünket ezen a játékon, és ezzel fogunk most játszani. Most Xboxról fogok streamelni, vagyis hát nem onnan, hanem ő azon fog futni a játék, meglátjuk, hogy hogy fog menni, illetve hol is. Itt lesz egy pulzusmérő is, ez egy újfajta dolog most nálam, kipróbáljuk. Eleve szeretek horrorral játszani, és ugye azzal is szeretnék foglalkozni, és a streamelés időszak alatt többször is, de van, hogy ugye más játék is bejön, de itt szerintem sokak szeretik, hogyha látják, hogy éppen hogy viselkedik a streamer. Szóval bele is válunk. Amit tudok, azt mondani fogom. Én se vagyok azért perfekt angol, meg ilyenek, de próbálok oda figyelni a sztorira is, és nem végig szaladni az egész játékon. Bármi gond van a hanggal, szóljatok nyugodtan, állítunk rajta, nem probléma. Aztán reméljük, hogy jó is lesz. Szóval kezdjük is el. Azt mondja, hogy válasszunk nehézséget. Van itt könnyű, közepes és nehéz. Ott vagy a nehézség választható a menün keresztül játék közben is. Szóval hárdan fogunk kezdeni. Azért szeretek ilyen úgymond legnehezebb fokozaton kezdeni, mert ha végigvittem, nem biztos, hogy lesz rá arra idő, hogy még egyszer végigvigyem mondjuk nehezebben is, és ezért a nehezebb amúgy is eleve több fókuszt igényel, szerintem, hogy odafigyeljen az ember. Azt mondja, hogy a segítség milyen legyen nehézségbe. Azt mondja, hogy van a modern. Hát, a hincek azok nem rosszak szerintem. Szóval nézzük meg, hogy mennyire lesz így könnyű. Szóval legyen modern. Megnézzük azt. Veri béka. Zsolti a béka is megjelent.
Remélem lesz felirat. Aztán beletáljuk. Crocodile. Figyeled, azért van elsőség a krokodiloknak rendesen. So, your uncle. What's wrong with him? Nagybácsi. He's possessed. As in the devil? Something like that. He says a dark man is following him, watching him at all times. What do you make of it? It's nonsense, of course, but I'd be lying if I said it didn't bother me. You see, it runs in my family. Possession? No, detective. Deteriorating melancholy. Practically every member of the Harwood family is driven mad before they grow old. But Jeremy didn't kill himself. Is that why he's at your setup? Despite being convinced that he is truly possessed, he decided to put his last chips on Dr. Gray and his psychoanalysis, figuring he might stumble upon some cure. Lesznek gondok a fordítással és megértéssel. You mentioned the letter. I received a disturbing letter from Jeremy accusing the staff and all the other patients of being involved in some cult. And now they are also out to get him. Could it be real? Or is it all just in his head? It's a story he tells himself, Mr. Carnby. Anything to avoid the truth. Which is? That we're all terribly insignificant. That people mean so very little to one another. That there is no one out to get Jeremy Hartwood because he isn't worth getting. Here we are. My uncle's not well, Mr. Carnby. I want to make sure he's all right. And what's my part in this? You couldn't get a cab? I just wouldn't feel safe going alone. Did you bring a gun? Yeah. You think it'll actually come to that? No. But you might need to wave it around depending on how agreeable the staff will be. What exactly are we gonna do when we find Jeremy? I don't know. Let's just find him first. Ó, karaktert kell választani. Kivel megyünk? Na hát eddig az volt, hogy annyit tudunk, hogy ez a nő, ez fogalmam sincs, hogy ki, illetve van a detektív, de annyit puskázunk, hogy Emily Hartwood, hívjuk csak Emilynek, ő neki a nagybácsia, ő egy ilyen otthonban van, ami egy ilyen bentlakásos épületet átalakítva, ilyen mentális zavarban szenvedő embereknek, és kapott tőle egy levelet, hogy elég sok minden nyugtalanítja itt ezen a helyen. És fölbérelte, ugye Edward Carnbyt, a nyomozót, hogy jöjjön el vele, és hogy ugye ne egyedül kell jönnie. Ugye Emily aggódik, hogy valami megszáll, hát, mint hogyha azt mondta volna, hogy nehogy valami megszállás legyen, ami démoni, vagy valami ilyesmi, mert hogy a családjában is volt már ilyesmi. És eléggé nyugtalan volt a levélben a nagybácsia, hogy furcsán viselkednek itt a gondviselők, a többi beteg és stb. És ugye ennek akar utána járni. Annyi, hogy ez Amerikában játszódik,
ö, ebbe a Derszetóban, vagy Derketóban, pontosan nem tudom, hogy nevezzük ezt, és most itt vagyunk, karaktert kell választani, hogy kivel menjünk. Nyilván én azt mondom, hogy na, így azért már érthetőbb. Amúgy ismerős lehet ez a Stranger Things-ből. Ezt az Edward Carnbit, ez a David Harbour alakítja. Ugye ő volt, azt hiszem a Cooper talán, a sheriff. Annyira nem vagyok tisztában az ilyen nevekkel. De azt hiszem ő volt, az a színész. Illetve van akkor nekünk itt egy Emily Hartwoodunk, Jodie Comer, fogalmam nincs, hogy ő ki, de ővel fogunk menni, ugyanis nem tudjuk, hogy most éppen mi történik itt, nem egyből az ügynökkel. Ügynök? Nem, egyből a nyomozóval kellene menni. Szóval vele fogunk menni. Nézzük is meg, hogy akkor mi újság. Hello? It's so quiet. Where is everyone? This is a big place. Maybe they're on the other side of the house. Stay here. I'll have a look. Ajtót nem nyitott senki. És elég csöndes. Emily úgy gondolja, hogy elindul egyedül. És szétnéz. Első fejezet. És most mit csináljunk? Nem mondja el a gép? Olyan ez, mint valami garázs. Azt mondja, hogy küldetés, be kell jutni a házba. Lehet sprintelni, az sose jó. Motort nem lehet kicserélni az autóba? Ezt elhúzni innen a vérbe. Oké. Na de hol a ló? De van itt egy kulcsunk. What's this? Mi lehet ez? Egy kulcs, bazd meg, mi lehet? Kulcs. Meg egy kulcs volt, bazd meg. Azt mondja, van egy flashlightunk. Ez egy bizonyíték, aha. És most hát azt írt, hogy clue, de gondolom lehet világítani valami, általában egy flashlight-tal. Azt mondja, hogy kerti konyha kulcs, ami lehet, hogy ez a nyári konyháé. És nyissuk ki, mit nyissunk ki vele? Hát ez meg csak egy kulcs, nyissuk ki, jó. Oké, meg forgatni nem lehet. Jó, megvan a kulcs. Azt mondja, hogy jó. És akkor ide felraktuk a mellyünkre, jobb mellyünkre felraktuk, jó. Nem merül, ezek szerint nem mutatja, az már jó. Szóval ide kellett a kulcs. Nagy vagy, Sherlock. Ősszel egy elmegy olyan intézetbe? Hát, jól kezdődik. De akkor az úgy tűnik, az ilyen zöld kis dobozkárban lesznek a lootok. Hopp, vannak. Elég kihaltnak tűnik.
Well, I don't think I'll be able to get in there. Valami lehet benne, ezt ne felejtsük el. Gondolom kell, hogy valami erővágó, vagy valami hasonló. Vagy egy flex. Azt hiszem, ez a 90-es években játszódik talán, vagy 80-as. Vagy a 70-es? Nem tudom pontosan. Van valami. Egy vödör. Nem lehet nagyon csinálni semmit. Na jó, itt akkor a kertben itt van két dolog is. Kell egy horgász volt, az biztos. Kiszedjük ezt a vödröt. Ganét rakni. Jó. Akkor itt meg vagyunk. Van esetleg hov? Jobb. És nekem ez így jobban tetszik. Egy kicsit a kamerán lehetne állítani. Még nem volt annyira ijesztő. De várjál már, hát van fegyverünk, ami a fasz. Rám úgy volt, hogy csak a izénél van. Még kérdezte is izé. Emily a nyomozót. Carnbit, hogy hozott a fegyvert. Arról nem volt, hogy én is hoztam. Jó, akkor elindulunk föl. Tedd már a fegyvert valahogy? Jó. Ne így érkezzünk már meg, hogy fegyverrel rontunk be. Van egy láda. Akkor is lehet menni. Pia. Azt mondja, hogy lehet fölfele menni. Lehet lefele. Ezt ha szétnézek, már valóban bemegyünk, azt szerintem elfelejtem, hogy van-e itt valami. Van egy törött köcsög. Hops. Ez a legfőbb górénak lehet a ajtójához a kulcs. Meg az életvár. This must be older than Derceto. They've built the house around it. Igen, nagyon öreg ez a fa, hogy mondja Emily. Ekköré épült az egész város, a Derceto. Na, ide kell a kulcs akkor, ami szerintem nálunk van, de először ide fölnézünk még. Ja, hogy nem lehet, aha. Ja, itt van tényleg a lánc. Hülye. Jó, akkor meg vagyunk. Már jövünk ide jobbra. I'll just take this.
a szarási könyvpiával. Bármi is legyen ez a iható löty, de valami HP. De mosószoba lenne? Van egy könyv. Terösszel útra megyünk. Nem sok lőszer volt. Egy darab. Na nézzük ezt a könyvet. A Biblia. Every day your silence weighs a little heavier. It's been a difficult year for everyone, and many have lost all hope. I read in the papers about people suffering. Pictures of dust-covered landscapes without a drop of water. I wish I knew if you were still tending the earth or if you had turned your back against us. I have started to look for help elsewhere. I pray you will tell me if I am going down a path that you find disagreeable. With help from Baptiste and Charlotte, I found comfort in the practice of the voodoo. I have long been skeptical of that Caribbean cult, but it's been of good use to me. It seems all harmless in my book. I say some words dreamt up by the Creoles, and I carry around a small pocket of gris-gris. Nothing of this is mentioned in the Bible, of course, but the French Quarter priestess tells me it's all connected. She says the Christian God is just one more perspective on the creator of things. That's what I like to think, but the other way around, that the spirits of her faith are just aspects of you, our Heavenly Father. I am so grateful for the words you gave Mr. Hartwood. We will sing your praises at St. John's Eve. The world will be blessed soon again. Only the sacrifices of the Old Testament compare to your demands. Let it be the truth. A mother of earth, wood, and dirt. A mother of 1,000 young. Sacred sand, $1. Black cat oil, $1.50. Devil shoestrings, a quarter. That makes $2.75, madame. What was that you were telling the doctor? A goat without horns. What does that mean? Ah, you must have misheard me, madame. I said no such thing. Please, I know I don't look like any of you, but I'm devout. I'm ready to do what it takes. Do not be so eager to sacrifice the few things you have left, madam. Now please, leave my store. A goat without horns. Hát pontosan nem tudom értelmezni ezt a dolgot, de... És hogy most azt nem tudom. Everyday, igen. Azt akarom megnézni, hogy... Itt valami olyasmiről van szó, hogy valami probléma van itt a nőcivel. Olyan, mint hogy nem találna az útját, hogy merre kéne mennie, és Ira egy kicsit szkeptikus ezzel és hogy talált egy írást, és hogy abba szenvedésről olvasott, és valahogy segítséget akar kérni. Kicsit szkeptikus ezzel a Caribbean kulttal, ez a szektával, de úgy gondolja, hogy ez jó lehet neki. És hát kb. Ennyit tudok. És ezt Mr. Hartwood írta neki talán, vagy hát nem tudom pontosan. De itt eléggé tényleg ilyen szektás és démoni cuccról lehet szó. És aztán, mint hogy egy boltba betért volna, azt hallottuk, és van itt egy recept, hogy ezek kellenek hozzá.
ilyen áldott homok, vagy nem is, a sacred, ez nem is tudom pontosan mit jelent. Ilyen szentelt, szentelt homok. Ez a fekete macska olaj, meg az ördögnek a... Pontosan én is tudom. String az valami... Húr, tényleg, húr. Ilyen... Az ördög cipőjének a húrja? Ez az lenne? És írja, hogy a goat without horns, tehát egy kecske szarvak nélkül. Itt valami receptről is van szó, olyan, mint hogyha valami éppen szónánának valamit, idéznének valamit, és ahhoz kell. Jó, oké, ez megvan. Menjünk tovább. Van egy ajtó, hűtő, pusi, van valami? Lőszer, ez nagyon jó. Valamit hallottam. Valaki léptál. Lőszer. Paszkéz, ez... Gugolni nem lehet. Hops, lehet. Azon itt kurva sok lőszer, mint nem lehet, hogy háborúra készültek amúgy. Mondom én, szarásig van lőszer. Ez a nehéz fokozat? Hát ahogy a nehézség határozza meg, hogy mennyi cuccot találunk. Na, itt van egy nyitott ajtó. Meg itt van két ajtó. Ó, igen. Ó, ez nagyon nem jó így. Jó, akkor először megnézzük ezt az ajtót. Ja, fasz, visszacsukódott. Hát nem megyünk be, basszani. Nem, passzarugó van rajta. Visszahúzta a vasajtót. Találtunk egy patkányméreg. Mondjuk az epic loot, gyerekek. Ez egyértelmű. Azt mondja, hogy ez... Jó. Nyissuk ki. Bármit is jelentsen az open. Ez a langnap, ez az ilyen vásárláskor kapott ajándék, vagy valami ilyesmi. Ezek valami szettek. Tiltott tudás az a címe. Jó. What was that? Ezeket, ez hát ilyen olyan, mint hogy ilyen gyűjthető lenne, meg volt valami hangunk. Valami becsapódott, csukódott.
Eddig nem volt itt óra, izé. Ó, kinyílt. Jó, menjünk tovább. Azt gondolom, hogy balra fogunk menni. Itt van 2 ajtó is. Ezt akkor jövünk ide. Szabotálás, ez egy Please do not bizonyíték. touch the boiler. It is working after all. While the sabotage has caused a leak, only the decorative plate has been completely ruined. Let's wait for Mr. Chance to turn up and he can take a look at the leak. Mr. Waits. Szóval volt itt valami szabotálás, azt mondják, hogy ne nyúljunk a boilerhez. De amúgy működik, csak a szabotás alatt ilyen szivárgást okozott ez a szabotálás. És a lemezek nem elég stabilak, vagy valami ilyesmi lenne. És meg kell várni ezt a Mr. Chance. Mr. Esély. Ő fogja majd ezt megvizsgálni, megnézni, hogy mi újság. Ő lesz karbantartó. Oké. Akkor ehhez kurvára ne nyúljunk hozzá. De nyilván. Aha. Akkor gondolom, hogy nem lehet átmenni, mert ez minket bánt. De azért megnézzük. Ó. Hús le. Hogy lehet mozgatni. Nem enged csinálni semmit, kattog, de... Ezzel még nem tudunk foglalkozni, akkor lehet, hogy akkor meg kell várni a esélyt, Mr. Esély, hogy jöjjön. Akkor megyünk tovább. Akkor van egy boiler. Olyan, itt már megyünk fölfele. Ó, ez már itt a ház, maradunk lenn. Jövök! Basszák az ajtót. Akkor lemegyünk oda. Na nézzük itt. Itt találunk. Ilyen raktárnak tűnik. Vagyis hát gondolom nem börtön. Nézzük. Ez egy jegy. Egy titkos autójegy. Titkos? Nem secret, bassz. Jaj, ez valami villamos, vagy valami ilyesmi lehet. Ez is egy gyűjthető cucc. Ha ezeket összegyűjtjük, akkor ugye írta, hogy több mást is megtudhatunk. Gondolom ilyen storage cucc. De majd meglátjuk. Az meg ez a hűtő, hát pont olyan, mint itthon. Ez lófasz sincs benne. Na! Kell egy kulcs. Akkor itt ennyi volt. Akkor mehetünk föl. Ami azt jelenti, hogy ez itt akkor fullosan a pince. Azért minden ajtót ki lehet nyitni. Na nézzük itt. Szerintem ez blogged. Még jó előre írja. Budi Ewing. Nincs semmi.
Valakit hagyta a retikűjét. Próbálni. Le is lehet. Itt van egy térkép. Először lootolunk. Na jó, nem nézzük meg a térképet. Egy bizonyíték. Azért nem kicsi. Aha. És akkor írja. Megnézem amúgy, hogy milyen a fény. Jó, azt mondja, hogy mi vagyunk a kis karika. Azt mondja, hogy vannak itt puzzle-ök. A fehérek akkor, amit gondolom, puzzle-ök, de nincs megoldva. A zöld, hogy az kész. Ja, a színek. Már fel van derítve, illetve kész van. Zárt ajtó. Blokkolt ajtó. A boltit azt gondolom az ilyen zárt, vagyis így el van barikádozva. Jó. Oké. És most egy konkrétan semminek piadza ki. Azt hiszem lentre kellett egy, nem? Ah, what's this? Lentre kellett egy piadza, hol is? Ja, itt a többi is, baszki. Itt voltunk. Aha, itt a boiler. Azt a kurva mennyi puzzle volt ott. Ez a piacra nem tudom pontosan, hogy hol van. Mert lent volt egy zárt ajtó, ha jól emlékszem. Igen, a kaja és a borozóba. Igen, a Kitchen Gardenben, meg a két cucc volt, ahol volt egy vödör, vagy mi volt lenne a lyukba, illetve volt egy fészer, amin lánc volt. A boilerest azt nem tudtuk megcsinálni, mert oda valószínűleg akkor a csóka megcsinálni. Utána tudjuk használni. Jó, fogalmam nincs, hogy ez most hol kell, de majd meglátjuk. Azt mondja, hogy Lottinak a naplója. June 22nd. I spent all day looking for Jeremy. I should have cared for the others, but I'm scared that Jeremy he'll do azt hiszem a something irreversible. nagybácsi. Cassandra is upset that I didn't give her the latest shipment of pain medication that Waits brought from the post office yesterday. I would have given it to her, but the company didn't send a new key this time around, so the box is just sitting there on my desk. They must have figured we had plenty of their gimmicky keys by now. I only remember seeing one lately. Grace was playing with it inside the grand parlor. Unless it turns up by itself, it will have to wait. I have to figure out where Jeremy is. I think Jack knew something. That dog of his found a strange rot permeating the house. She's showing us, he said. Like those blots and streaks of fetid rot was talking to him. A Lotti azt írja, hogy az egész napját azzal töltött, hogy a Jeremy-t amúgy keresse. Kicsit aggódott, hogy nem csinált
valami, hát nem tudom, hogy hülyeséget, de ez az irreversible, ez nem tudom pontosan. De gondolom, hogy nem történt-e vele valami. Akkor Cassandráról beszélt, hogy ez kicsit, hát ez az upset, hogy most hogy mondjam az upsetet, az a lényeg, hogy szarul volt, és hogy nem adta oda, hogy a Lotti a, a gyógyszerét, nem adta neki oda, mert az utolsót már megkapta, ugye? Ugye múltkor kapta meg az utolsót, azt oda is adta neki, de ugye már nem volt, és rohadtul kellett volna neki egy új gyógyszer, de a company azért nem küldött új kulcsot ehhez hát igazából olyan, mint egy gyógyszeres kis dobozka, hogy valami nem jött valami új kulcs, pedig ott volt a doboz. Mm. Grace-ről beszélve, hogy ő meg játszott valahol a társalgóba. Ő ott volt. Hogy is van? Ö... Valami kulcsokról van itt szó, és hogy Grace azzal játszott a társalgóban. De folyamatosan, hát most az van elvileg, hogy Jeremy el van tűnve, egy nagybácsi. És hogy őt kéne megtalálni, mert hogy Lottie is őt kereste. Ez a Jack, ez tudhat valamit. Van valami kutya is. Talált valami rothadó dolgot, így a egész házban. Tehát gondolom, milyen szak terjenget. Hát jó. Na mindegy, hát Jeremy el van tűnve ezek szerint. És Lottie is őt keresi. Vagy kereste, ki tudja, ezt nem tudjuk. Azt mondja, hogy itt akkor a medicine box, és aha, ehhez kell a piaca ki. Ja, nem. Ebben van a gyógyszer, amit oda kellett volna adni. A nőcinek, azt hiszem nőci volt, jó. Hát még locked doorokról is. Ott van egy csak. Nem tudom most foglalkozni. Na, most ahogy láttam, a küldetésünkbe kell engedni itt a detektívünket. I need the key. Ja. Na, ide kell a piaca. Szerintem ez a kinti kell. Az, csak fent van. Valaki vagózott. Kb. Autál az van. Olyan, medvék vannak, baszki. Visszajövünk. Akkor lehet itt fölfele menni. Jönk fölfele. It's wet shut. Blokkolva van. És hogy ki van támasztva, vagy valami ilyesmi. It looks important. Ez meg van. Privát helység. Ki tudja, miket csináltak itt. Jó. Akkor egyfele tudunk menni. Nézzük ezt a medvét.
Nem nagy medve. I need the key. Jó, ide is kulcs. Ó, nagyon sok helyre kulcs kell. Már nyilván minden be van zárva. Megyünk sorba. Van itt egy The Great újságunk. Depression. President Hoover raises tariffs on over 20,000 imported goods in an act to protect American labor. Following the collapse of the Wall Street stock market on October 24 last year, American industry has suffered greatly. Thousands of companies have gone bankrupt and left a large part of the American workforce unemployed. In an attempt to turn the tide, the Smoot-Hawley Tariff Act has been signed by President Herbert Hoover. By regulating commerce with foreign countries, the government hopes to encourage the industries of the United States to compete with cheap foreign imports. Superstition on rise. New Orleans voodoo stores and spiritual mediums see increased profit during troubled times. While the market has faced hard times ever since Black Thursday of last year, voodoo doctors and snake charmers see significant rise in number of customers. With the coming eve of St. John on the 23rd, the police expect increased cult activity around Bayou St. John, the southern shore of Lake Pontchartrain. Voodoo rituals in that area on the eve of St. John have a long tradition reaching back to the first snake worshippers brought as slaves from West Africa. During the 19th century, its practice was popularized by the legendary Marie Laveau and has since been embraced by many of the Creoles and the surviving aristocracy of the French Quarter. Author seeks asylum. Rumors regarding author Cassandra Beauregard making Derceto her home verified. Derceto Hospital is an old plantation building on the eastern shores of Lake Pontchartrain. While often considered an asylum for the insane, residing Dr. Elmore Lee Gray prefers to think of it as a convalescent home, a place where you can go to rest. The patient list is kept secret, but thought to include many of the black sheep of wealthy families, because at Derceto, treatment does not come for free. Local author Cassandra Beauregard has now been confirmed by her own admission. She's been lauded as a powerful Creole voice and written many successful books. Lately it was reported from Hollywood that she has finished a moving picture manuscript titled Slaughter Gulch. That film is set to hit the theaters next year. Na hát itt 3 dologról van szó. Az első, ez a Nagy Depresszió, ez a címe. Ez a Hoover elnök, ugye? Megemelte a tarifákat. Ilyen 20 ezerre, és egy csomó cég meg be kellett zárnia, illetve csődbe mentek, és egy csomóan kerültek az utcára. Emellett, a másikban azt írja, hogy a New Orleans-i ezek a voodoo boltok és spirituális médiumok közben meg profitáltak ezekben a rossz időkben. És jobban elterjedtek ezek a kult, azok mindig elfelejtem ezt a kultot. A szekta, ugye? Aztán egyre több szekta jött létre. Illetve itt a végén, meg ugye erről az Asylum, ez a bolondok háza lenne igazából. Hogy legalábbis én úgy értem, hogy ez a Cassandra vette át. Itt Dercetóban, ugye, ahol vagyunk. Vagy bolondok házává alakította, ugye?
Mhm. Hát... Erről nem tudok sok mindent. De fasza volt az újság. Pöcsét. Elvesz egyet. Na, jön valaki? Halló? Kurvára egy szobát akarok kivenni. Senki. I need the key. Ide is kulcs kell. Ó, óra. Ez is blokkolva van. Jó, akkor megyünk innen kifele. Hello. Na, Wait, don't. hirtelen Excuse me? ketten is lettek. Do you know where I can find Jeremy Hartwood? Of course not. Ó, McCarthy, basszer, what are mennyien you vannak doing? itt. I told you not to lose sight of the girl. Don't you worry, Mags. I'll find that little rascal. Who are you people? What are you doing here? I'm sorry about all this, but I'm looking for my uncle. His name is Jeremy Hartwood. What are you doing, child? You shouldn't be alone. Go find McCarthy. Who are you? Are you here for the Fay Dodo? Go upstairs now. My name is Emily Hartwood. I'm the niece of Jeremy Hartwood. This is Detective Carnby. The police? Why are you here? No, I'm a private investigator. Sorry to bother you. My client's worried about her uncle. He's a patient here at Tercetto. If you don't mind, could you direct us where to find him? No, I can't. Jeremy has gone missing. If you leave your information, I will make sure to contact you. Wait, he ran away? No, he won't leave the house. He's around here somewhere, and both of our orderlies are looking for him. That's unacceptable. Where's Dr. Gray? I want to speak with him immediately. Fine, I'll ask him. Wait here and don't touch anything. Do you want to see Jeremy's room? Can you show us? Follow me. Na hát ugye kiakadtunk, hogy kurva nem tudják, hogy hol van. Thank you. Nyilván Strange kid. ránk zárja az ajtót. Let's look around, see what we can find. Na nézzük. Oké, beengedtük rendőrbácsinkat. Na nézzünk itt, ez a nagybácsink szobája elvileg. Egy egész szép tágos. Ez tök jó. Hogy kell egy kulcs. Biztos értékes dolog van. Van itt egy könyv. Lőszer volt nagybácsnál? Locket box? Nem hiszem, hogy ezeket... Bazdmeg, ki tudom nyitni, ez nem kell senki. Hogy lehet ezeket mozgatni? Pedig olyan, mint hogyha írnám, hogy... És itt oldalt mutatnál ezekből a fekete pöttyű vagy valamit. Hát semmi. Jó. Hopp. Tudunk beszélni. Jó, megnézzük ezt a könyvet. Hogy ez milyen könyv? Parancsolsz?
témakönyv. Every night the dark man stands opaque at the threshold of my room, counting the days until my spirit spills out of my tired shape. Only his pallid mask shelters my remaining sanity. Staring directly into the face of that demonic sultan would surely sunder time itself. Would he have looked the same to my father as he struggled for his life? Does his veiled face haunt my niece quite the same way? I wish so that I could rest my soul in that sunburnt convent of Tarawea. Would I find you there, Juan? Or Senora Perosi, back from the beyond? Every night I hide from him, moving from one misshapen memory to another. Scenes conjured out of fantasy and delirium. Places I struggle to even paint. I wish I understood your death, Signora. Is there anything I could do for you but bury you in that bleak necropolis? That triumphant chapel rising above the... Ops, sorry, nem akartam. Szerintem ez Jeremy írja, és egy fekete férfiról beszél, egy sötét férfiról, aki folyamatosan szobájában áll és számolja, hogy mikor hagy el a lelke. Itt arra gondol, hogy nem ugyanezt történt az apjával is, hogy ezt kísértette, úgymond. Minden este megpróbált ugye elbújni előle. Jó, megyünk tovább. How did you first come to understand such things, Signora? How did you know that the battered boil in the basement would lead me to Lafayette Cemetery? Or how the old upstairs clock, with its astronomical motifs, would take me to that hateful mound outside of Claremont Harbor? Those are my memories, my past. Is there perhaps a chance, if ever so small, for me to see Tarawea? Oh, I want that more than anything. Please, let my talisman take me there. Let me sit with Juan under his Bodhi tree. Despite having sold me that talisman, Miss Jackson, the voodoo priestess, revealed none of her secrets to me. That's why I had to travel to Tonka. Instead, she cruelly told Baptiste, my caretaker, that he would be betrayed and killed in the most awful way, that the one he loved would pierce his thigh with a sharp spear, and that he would be devoured by his own mother. What a terrible thing to say. A szényórának hívja most, de viszont itt meg azt mondja, hogy Darkman. Na mindegy. De lenti boilerről is szó van lenne a pincébe, hogy az a temetőbe vezet, mondom, ami titkos valami folyosó, vagy bármi. Fent az emeleten van egy óra, ami ilyen asztronómikus motivációkkal van ellátva, ami a kinti hárborba visz, ugye abba a hajós cuccba. Beszél egy talizmáról. Egy papatta, ilyen voodoo pap adta neki, vagy adta el neki. Hát egy kicsit zavaros. The people of Deseto are becoming dangerous. They do not understand what they are doing. I must do something to stop them. I tried talking to Dr. Gray, but he confuses my worries. He's caught up in treating me. How can he expect evil to be cured with medicine and conversation?
The orderlies, the housekeeper, and the patients are all deranged. They will call upon evil to enter this world. All will be lost. Everything. Unless I can find the clerk, Mr. Waite. He seems to be a clear-thinking man. Maybe Beauregard. Itt Derszhatóban ugye mindenki elég veszélyes, nem nagyon tudják, hogy mit csinálnak, és ugye Jeremy úgy gondolt, hogy neki kell ugye megállítani őket, de mikor Dr. Grayhez fordult, akkor igazából leszarta ezt az egészet. Itt is olyan szar így kimondani, hogy bolondok háza, tehát itt is, ezen a helyszínen is. Igazából olyan, mint hogyha mindenki ilyen zavart lenne, és ilyenek így a betegek, az ápolók, mindenki fogalma nincs, hogy miről van éppen szó, vagy hogy mit csinálnak. Arról magyaráznak, hogy az ördög lépjen be ebbe a világba, mindennek vége lesz mindennek, szóval elég és ilyen kultikus tudsz az egész. És azt mondja, hogy amúgy, hogy ez a Clark, ezzel megnézem, hogy mi. Hivatalnok. Ez a hivatalnok, nevezzük így, ez a Vaitis, ez Mr. Vitis, ő elvileg ő fasz a gyerek, lehet, ő elég tisztán gondolkodik. The dark man offered me a prison, and I accepted. I signed that miscarried contract and entered the dark pact. Everyone is safe, except for me. Ez a sötét csóka, ez ő felajánlotta Jeremynek, hogy egy rab legyen, vagy egy börtönbe legyen, és elfogadta. És sötét helyre került be, mindenki biztonságban van, kivéve ő igazából. És meg van valami rajz. Ez a talizmán, ami a izétől van. Aha, és itt is van a... Melyik? A jobb oldali felső. Ez a napocska meg a ház, ez nem volt a boileren amúgy. Szóval lehet ezeket így meg kell találni, és így tudjuk kirakni. Ezt majd megnézzük. Ez a napocska, ez ott volt lenn. Jó. Itt meg vagyunk. Ja, hogy ez meg is van, ez meg a fa. Azt mondja, hogy ez egy festett tábla. Nem is tábla, mint a csempe. Ez egy nagyobb dolognak lehet a része. Ez ami itt van mögöttünk, talán azért. Aha. Szóval ide akkor mindig be kell rakni valamit, Getsz. Oké. És akkor így lehet cserélgetni. Aha. Oké. Ez kinyílt. Ez egy elég egyszerű volt. Hú, ez olyan csillagászati cucc vagy mi. Have you ever seen anything like this? Looks like a talisman. You mean like this one? Ez most vagy Jeremy, vagy a fekete férfi. Can you find me a knife to cut the canvas? I want to take this with me. You want to take the painting? Sure, I'll find one. Vajon ő ki lehet? Nagybátyja nem lehet. Hát, mondjuk lehet. Erről nem tudom eldönteni, hogy mennyire lehet idős. Jó.
kivágtuk és elvisszük magunkkal, azt I szerettem found volna. this tube as well. Should keep it safe for you. Do you want to carry it or should I? Miss Hartwood? Emily? I'll take it. Thank you. Pont We're volt done egy here, ilyen right? tartó. I'm not sure. I don't know how to do any of this. Listen, I think we should talk to Dr. Gray. He must know something about what's going on around here. Okay. Let's do that. Let's do that. Come on, I don't want to be here all night. Detective Carnby? Where did... Hát igen. Ő már egy másik dimenzióban van. What on earth is happening? What is this place? Egy bolt, azt kell nekünk investigálni. Ők kutatni, mi van ott. Hát nézzük, mi történt itt. Ó, szarás vagyunk lőszerre. Igen, akkor ez kell a kulcs. Innen meg menjünk ki. Jó. Akkor más nem is lehet csinálni. Felső fel nem lehet. Ja, ide a izé hozott, a kis csaj hozott. Azért nem tudom, hogy ez most már van. Hirtelen ez is jó ki lett vágva, ez a kép. Van valami szörnyecske. De baszki! Beszorultam, baszki. Menj már a faszba. Hát de nem csinál semmit. Baszki, nem már be vagyunk szorulva. Ez kurva jó. De jó, hogy a másik eltűnt a vérbe innen. Úgy tűnik, nem elég ennyi lőszer. Kellett bele, vagy 7-8 legalább. Na itt a sztorba kell elmenni, itt a sarki boltocskába. Hol is voltunk? Azért lőszerrel ellát a játék. Még csak ilyen egy darabokkal is. Erre nem kell menni. Itt köd van. This can't be. Itt nem kell mit tudok. Azt mondja, hogy RT-vel gyorsan el tudjuk dobni. Hosszan nyomjuk, akkor dobni máshol. És hol van itt enemy?
Ide kell jönni, Johnny Kong. Emily had never seen the French Quarter quite like this, dark and alien. The only possible refuge she could see from Jeremy's balcony was a bit of light. Szó, ide kell jönni. Oops. Ah, what's this? Szét lett bassza. Hát úgy tűnik a pisztolyot tök fölösleges lőni. Szét kell gyalázni ezeket. Jó, de stamina nincs, hála Istennek. Na, ide kell benéznünk. I can't go that way. Erre nem tudunk menni. Hops, bicikli, lopom. Azért. Emily, is that you? Baptiste? How'd you get here? I was back at Derceto. Looking for my Uncle Jeremy? Jeremy's your uncle. I didn't know. Why would you? You're still working at Derceto? Yeah, both me and Lotta stuck around. We're real orderlies now. You remember my sister Lotta, don't you? Lottie volt a napló. What happened, Baptiste? How are we here? You know about the dark man haunting your uncle? I'm familiar with his mental state. I think we all in his head somehow. Because these streets are real, but they're not like on any map. Nah, this is like when you remember something, but in the wrong way. Do you know how to get back to Derceto? I'm not safe here. Truer words have yet been spoken, Mrs. Marcus. Don't call me that. It's Miss Emily Hartwood. There's no reason to call me anything else. I'm sorry, Miss Emily. I'm just trying to tell you like it is. This place ain't safe for no one. There's evil hiding in the dark. How do I get back? Only Jeremy knows how. He has this juju necklace guiding him. You mean this talisman? Mm-hmm. Just like it. He says it's been protecting him ever since he got it from Miss Jackson down the street. You know where it came from? Have you been there? I was there no more than 1 hour ago looking for Jeremy. Locked it up to keep the ghouls from getting inside. You can have the key if you want. Thank you. I'll take a look. Stay safe, miss. Na, igazából csak úgy tudunk visszatalálni, hogyha a Jeremyt megtaláljuk, nálam a talizmán, és hogy azzal lehet visszajutni. Van egy kis aszlott kígyó. Goat without horns. Aha, ez kellett a macskaolaj, meg az áldott homok. Azt hiszem. Arra lopjuk magunkat innen a boltból. Loadout nincs. Ja, ez izé.
Na, Mizu. Are you staying here? For a while. Want to see if Jeremy shows up. Na, elvileg most azt hiszem, hogy Lotti elbújt az egyik ház, amikor jöttek ezek a szörnyek. Hopp. Igen, ez a lófasz. Na, jó. Elgondolom, erre kell jönni, hogyha az a szörny ott van. Ha lehet dodge-olni. Köszi, hogy mutattad a játék. Merre kéne mennünk? Hangok vannak már. Ó, ezt a kulcsot akkor Basti adta. Basti kolé. Hoholy! Epic fegyver. Can't go that way. Van itt egy csengő. Hát szerintem jobb a fejsze. El is dobtuk a másikat, ott van a földön. A csövet. Hoho! Nagy idézések voltak. Van fenn egy csóka. Kapta. Na. Onnan tört ki. Most ezzel nem tudok mit csinálni. Na. Szóval meg lehet ölni őket. Jó. Azt a kurva. És hol van a fejsze? Hol a fejsze? Ezért hol van a fejsze? Ez egy nagyon jó. Eltörik, vagy mi van? Egy nemi, egy izé. Ezért visszamegyünk.
Erre szükség van. Nincs esetleg ilyen? Emily could... Kiütötte a kezünkből, vagy mi? Ezt nem vágom. Juju? Ezt valaki mondta, ezt a Jujut. Nagyon jó, ez lassan meg lesz. Hát szét kell baszni mindenkit. This must be Miss Jackson's place. Let's see if we can find out more about Jeremy's talisman. Ez az árusnak a izéje, helye. Van a talizmán. Ez meg rajta volt a rajzon, azt hiszem. I think it's meant to hold the talisman. Oh. Jaj, switch disk. I'm not sure what numbers I should use. Maybe there's something in Jeremy's notes. Igen, egy 8-as számra emlékszek. Az volt, amit kinyitottunk kis cuccot, ott is van. Ott van 3-5-8. Mondjuk én nem erre gondoltam, hanem... Erre gondoltam. De ott be is van jelölve. 3-5-8, a bal oldali fönn. Azt mondja, hogy a külső az 3. Switch this. 3-5. 8. Elvileg ebben van valami. Így is van. What's that picture in the glass? Where is that? Valami izét mutatott. Ezt, aha, ezt. Kanapét akartam mondani, de ugye az itt van. Valami van itt. És akkor most mi van? De most mit csináljuk? Good to see you again, Miss Hartwood. Mrs. Thompson told me you were here. She also alerted me that you brought a detective with you. I'm very curious to hear what this Hogy is ugrálunk így az időbe, vagy nem is tudom, hogy a dimenzió, vagy mi a faszba. Don't remember me, do you, Miss Ez a Grey. Hartwood? We met at your family's house in the Garden District, when your uncle was about to be admitted under my care. No, I remember. Sorry. I'm not really feeling well. Oh, well, in that case, have a seat. Let me make you a drink. I don't seem to have made much of an impression on you. On the other hand, I can vividly recall you and your parents. Because of our cheerful disposition, I'm sure. You are far too intelligent to think that. You come from a joyless family, Miss Hartwood. The only amusement I took from my visit was discovering that the young lady's drink was an old-fashioned. Very astute. Is that supposed to make you seem attentive or Ne idd meg! Whatever. Ne idd meg! Are you ready to tell me why you are here, Miss Hartwood? And why you brought a detective? I received a letter from my uncle. He seems certain that he was in danger here. If I find out you're treating him badly, I'll be taking him back with me to New Orleans. Really?
Is he going to live with you in your tiny garçonniere? That would be a spectacular way to ratify your spinsterhood. Because you are well aware that your father would never let him back in his house. No, I have it. Maybe you can bring him back up north. You've been wanting to move back for quite a few years, haven't you? You always preferred your mother's side of the family. Jeremy is free to leave with you. I won't object. However, there is one problem, as you might have learned. He is, in fact, missing. Do you know where he could have gone? No, I'm afraid I don't. I have my staff looking for him. I'm sure he will show up eventually. Especially if he learns that you are here. He is quite fond of you. What can you tell me about his condition? I never heard a proper diagnosis. What is your medical opinion of him? Well, let me think. He is an anxious man, depressed, even. He suffers from a perceived lack of order in his inner and outer life. He constantly complains about events not presenting themselves according to their divine nature. And the Dark Man? Hard to tell if it was ever anything specific. Jeremy uses the Dark Man as a psychological scapegoat to avoid facing the truth that he is in any way at fault. You don't think there can be any truth to the Dark Man's supernatural existence? Why would you ask that? Can we ever be sure? If the Dark Man is some sort of evil presence that is in possession of Jeremy? Well, I assure you, any evidence that you experience supporting that claim is purely delusional. Don't get caught up in mass hysteria, Miss Hartwood. You wouldn't want to take your uncle's place in this hospital, would you? I'll be leaving now, Doctor. I need to keep looking for my uncle. Do so, Miss Hartwood. I'll let you know if he shows up. Hát én nem nagyon akarja engedni, hogy mi lelépjünk. A nagybácsival. Az tény is való. Meg elég arrogáns volt. Detective Carnby! God, I'm glad to see you. I was afraid you had left. Me? You're the one who just disappeared. It's hard to explain. I think I blacked out. It was like I went somewhere else. It's okay, miss. You're clearly upset. No, I don't know what's happening. This is a very stressful situation for you, I understand. Ugh, no, you don't understand. Just take a deep breath. Why don't you sit down, smoke some of the perique? If you want, I could even drive you back to New Orleans. I just want to have a talk with Dr. Gray first. I want to stay. I found a talisman just like the one in the painting. I think I might be able to figure out where Tarawea is, where Jeremy wanted to go. That's great. Just stay out of trouble, okay? Let me handle the investigation. I'm not crazy, Detective. Not yet. Okay, catch you later. Hát de tiszta retek vagyok. If a talisman like this can open up doors between the French Quarter and Derceto, then maybe Jeremy is hiding in some strange other world. Like Tarawea, the place he mentioned in the book. No matter where he is, it's clear that my search won't be limited to Derceto. Abszolút utánszelvin. Archived. Archived. Ezeket hoztuk el. Igen. Capture one-ról. Despite making a fool of herself in front of Dr. Gray and Detective Carnby, És azt mondja, Emily hogy felt meg kell találni surprisingly ezt a invigorated. órát. She felt absolutely sure that it was her manipulation of the talisman Amin that ugye had brought her back to abban a könyvben Derceto. volt, amit Jeremynél Jeremy találtunk. mentioned two items in his commonplace book that somehow connected Azt a him boiler to eset two is meg kell, ami more azt hiszem a dreams, temetőbe or vezet. whatever they should be called.
If Jeremy had 2 more Perózi. worlds open to him, then maybe... Jó, akkor van egy óra, boiler. A boiler az lent volt. Bár az nem is boiler volt, az kazán volt. Mindegy. De még mindig kell kulcs. Baszki, ez itt. Az igen, ez a kulcs jó mindenhova. Repairing the boiler. Hopp. Saw your notice in the boiler room. You should know Mr. Chance won't be coming back. I got no business being in there myself, but you can take a valve from the wine cellar if you want to try to stop the steam pouring out. Be careful. Ez meg a csóka a boltból, szerintem. Hogy Mr. Chance nem fog visszajönni. És hogyha akarjuk, akkor azt elvihetjük a kereket elvihetjük a boros pincéből. És akkor a szivárgó cuccot el tudjuk állítani. Van egy kulcs, room 6-6-os. Ott a szobához megvan a kulcs. A klucs. Dr. Elmore Lee Gray is DeSeto's chief doctor. Vannak a szobák, hogy ki hol van. Administrative work is handled by me, Paul Waits. Ki a Magdalena Thompson, személyzet. or Mags, is responsible for the household. Jean-Baptiste and Charlotte Tabois are responsible for keeping the guests' medical regimens in check. Jó. Finally, Jack Chance is our gardener, who can occasionally be seen in the conservatory, but is for the most part busy outside. A Perózi. There are currently 6 guests at DeSeto. Malcolm A McCarthy. szoba még üres. Jó. Törött You're tányérok. right about the plates on the boiler and the clock. They have been sabotaged, and I think I know who did it. They have something to do with Jeremy's episodes and how he seems to disappear at night. Right now, it's important that you keep an eye out for any of the pieces. I want to find out if I can repair the plates. Let me know if you find any of them. Lottie. Tell Lottie Nem is to a take a look at the tányérok. well in the kitchen garden. Hanem a boilernek a izéje. A fala. Elvileg ez Jeremynek a terve volt. És akkor tűnhetett el. I need the key. Ez a kép, ez egy ilyen kultis cucc. Ez meg a pácienseknek a jegyzetei. Feljegyzései. Ez a Cassandra. 8-as szoba, igen. Cassandra, azt hiszem, ami író volt. Ilyen bűnügyis cucc író. 5 évvel ezelőtt megpróbálta megölni magát, le akart ugrani a erkélyről. És elvileg kerekesszékes. Folyamatos ilyen öngyilkossági kényszerei vannak, tettre. Grace Saunders, ez a kislány, aki segített bejutni Jeremyhez.
Grace az valami lóvés családból származik. Ő magániskolába járt, meg magántanárhoz, meg folyamatosan, hát olyan, mint hogy nem lettek volna barátai, csak a családnak a barátaival komálózódott. És azt hiszem a faterja elhagyta az anyját. Vagy meghalt? Recently passed. Szerintem meghalt, igen. És írja is, hogy nem nagyon tudja feldolgozni apja halálát. Annyi a teendő vele, hogy hát így ilyen felnőtti gondviselet legyen mellette, hogy föl tudja dolgozni ezt az egészet. Szóval nagyon különbség. És olyan nagy problémájuk nincs. A Malcolm ez egy ügyvéd volt. Alkoholista. Ez a csávó volt, amikor megjelentek az első személyek, meg a kislány is. Nagyon el van a kutyával, meg a gyerekkel. Itt van a Perózi. Azt gondolja még mindig, hogy 33 éves. Nem nagyon lehet elhinni azt, amit mondott. Valószínűleg nem igaz, amit magáról mond, és beszélni akartak a család többi tagjával is, de volt valami hurrikán, és mindenki eltűnt igazából sajnos. És itt van Ruth. Talant. Hát ez is egy lóvés családból származik. Ennek a család egy csomó hotelt, meg éttermet üzemeltetett. Vagyis, hogy még meg is van nekik. Erre többet nem tudok. Interesting. It's all the patient files except for Jeremy's. Looks sturdy. Mindenkinek ott volt, csak Jeremy nem volt ott igazából a lista között. Nem tudom, hogy a szépről volt-e valami a Common Bookban. Itt ismét csak az óráról van szó. Jó, a széfet nem tudjuk kinyitni. Ide kulcs kell. Viszont azt mondta, hogy... Ja, igen. Lent a boros pincébe van a valve.
Azt mondja, hogy most itt vagyunk a Stair Hall-ba. Van puzzle lock door. De nem tudunk menni. Van egy zárt ajtó. Igazából le kéne menni most szerintem. Hát ki is mehetünk, megnézhetjük kint a kertbe, hogy mi is van ott a lyukba, elvileg. Meg le kéne menni a boilerhez, a pincébe. Aztán az pont arra van, mindegy, akkor megyünk arra. Megnézzük amúgy, hogy ezt ki tudjuk nyitni a fasza Batiszta kulcsa, nem. De akkor itt le is ugrunk. Mert szerintem itt le lehet ugrani. Macska. Akkor majd úgy tudunk feljönni, aha. Ott egy létre. Ilyen shortcut. Hát még egyszer a kulcs, ez minden olyan, mint hogy ő lesz volna a gondok. Ez szerintem a festőcsaj lesz. Root, vagy melyik. Akinek a szüleinek hotelja, meg kajádája, meg ilyenek. Vagy a másik, aki azt hiszi, hogy 33 éves még mindig. Akinek a szülei a hurrikánban meghaltak. És hát mindenki. Yeah. Good evening, Miss Hartwood. That is your name, isn't it? I would be terribly embarrassed if it wasn't. You're right. Emily Hartwood, Jeremy's niece. Nice to meet you. Ruth. Ruth Talon. Az a Ruth. Tiszteletnek vagyok, Gec. Is that Perique you're smoking? How terribly quaint. Maybe so, but I like it. Would you care to share some? That smell is making me feel very nostalgic. Is it all that you hope for? I enjoy your light mockery, Miss Hartwood. I can tell we would make great friends. How flattering. Too bad you're locked up in this place. Your insincerity is really refreshing. I wish you were mad as I am, then you could stay. Give it a few years and I might just be. Lunacy is one of my family's few privileges. Oh, good. I'll be looking forward to it. You don't know anything about what happened to Jeremy, do you? Everyone here is really strange, and it's hard to know what to make of anything you hear. Occasionally, it sounds quite exciting, though. Good versus evil and all that. I'm sorry, but I don't think I have anything useful to share. It doesn't matter. Thank you for the much-needed break. Bon voyage. Bon voyage. Bon voyage. De az itt cigiben letarháltál, szia uram. Buszjegyre kéne. Cigaretta. Emily felt surprised by how much she enjoyed the company. Lost Plantations of Louisiana.
Terry Bricklow, 1917. Derceto was a small plantation on the eastern shore of Lake Pontchartrain. The land was considered difficult for industry and was sold for only $30 to Elijah Pickford in 1818. Pickford employed hundreds of workers from nearby New Orleans to clear the woods and build a small plantation mansion facing the lake with a striking Greek Revival temple facade. Derceto kept a modest production of Barrique tobacco and indigo that persisted up till the Civil War. During the antebellum era, Derceto was the source of many rumors concerning voodoo and witchcraft. People who traveled the lake reported seeing people dance at night in front of bonfires, bleating and wailing. On June 17, 1862, Captain J.W. Norton of the Union Army recounts leading a raiding party from ships anchored in Lake Pontchartrain in order to seize control of Derceto and free the slaves working there. The captain was surprised to find the workers fighting back with unprecedented zeal. Norton's account describes these men and women as enraged with fanaticism. Pickford reportedly tried to placate the raiders, but was shot in the confusion. Captain Norton left the mansion burning and retreated to his ships with his men. Derceto was left in ruins for several decades. The ownership of the land was long disputed and returned to the Ledoux family in 1901. Several police reports were filed during the following years as the Ledoux tried to get rid of a camp of squatters on their land. The police made several visits to remove the trespassers, but the people kept returning. On November 1st, 1907, Inspector Leras of the police charged a deadly attack in order to save several children kidnapped by the squatters. Many were killed and even more were jailed. The following year, Ledoux rebuilt Derceto, incorporating the surviving stone foundation and adding a magnificent wrought iron conservatory. The farmland had been reclaimed by the surrounding woods, so it was no longer profitable to use as a plantation. Instead, the house was turned into an artist's colony. The Astarte Artist Colony was a successful group of artists, including figures such as painter Heinrich Cassel and poet Nora Keith. The group was also known for their beloved Mardi Gras crew called the Pirates of Pontchartrain. On September 29, 1915, a tropical hurricane tore through Louisiana, causing Lake Pontchartrain to flood New Orleans. Due to the remote location of Derceto, it took almost 2 weeks for outsiders to learn that the artist's colony was abandoned. The 12 residing artists had all vanished without a trace. The empty mansion of Derceto still stands on the shore of Lake Pontchartrain, with much of its temple facade intact. Hát itt arról van szó, hogy ez a Derceto, ez itt épült meg, itt a tó mellett, és itt építettek egy ilyen, hát úgymond farmot, ahol dohányt és indigót termesztettek. A indigó pontosan nem tudom, mit jelent. Így konkrétan, hogy ez tényleg így ezt jelenti. Itt nagyon izék voltak, ilyen voodoo imádók, meg ilyen boszorkányságos cuccok jöttek innen, erről a helyről. Bárki, akik ide jöttek, ezek azt mondták, hogy embereket láttak este táncolni a tűz mellett. Volt itt valami háború is. Aztán itt még olyan van, hogy gyerekeket öltek meg. Meg börtönbe kerültek. Majd ez a Leduxhoz visszakerült igazából ez a terület. Ő próbált még itt valamit csinálni. Itt ilyen vas vagy fém konzervatóriumot csinált. De a farm területét azt végül is a fák
uralták újra, tehát hogy így körbenőtték, vagy valami ilyesmi, és ugye már nem profitált annyira, sőt semennyire. Aztán ezt valami művészek átvették, aztán mégis egy csomó művész eltűnt, vagy hát 12, és ez a mansion, ez nem is tudom, ez az épületet, hogy lehet fordítani. Kastély. Itt egy kastély volt, ugye? Hogy az üresen maradt, de ugyanúgy itt állt ugye a tó mellett. Nem is lett felújítva. Ami kastélyról van szó. Azt hiszem, hogy nem kastélyban vagyunk. Oké. Ez igazából ez története ennek a Derse tónak. Are you reading anything good? A Brightness from Afar by Lord Boleskine? It's actually not bad. Oké. Volt egy óra. Itt jöttünk be. Itt megyünk ki. Azt hiszem. Ez lehet a társalgó. Ahoy! It's really needed. It's wet shut. What is going on here? Ajaj. Mi a fasz? There's something missing. Most átkerültünk. Azt nem tudom, hogy ez emelkedik? Azt hittem emelkedik ez a dzsuva itt a földön. Hopp. Megvan az erővágó. Ez majd ez is lentre kell, majd oda kell majd mennünk, ugye? El a kertbe. Aha, itt meg lakat van. Ahogy. Fasza. Everything's back to normal. Itt a nagy fa. Ah, ez volt bezárva, aha. Nagyon jó. Akkor először megnéz. Ilyenek nem ide kell jönni, erre kell menni. Ki kell menni a kertbe. Na, már megint itt van. Látom, ő is kurvára érdekli, hogy Jeremy eltűnt. Az előbb még nem is volt cigi a kezünkbe. Be vagyunk kapva. What are you doing sneaking around? You almost scared me to death. I'm sorry. I didn't mean to disturb your ritual. I wouldn't have guessed voodoo was in practice at a place like this. The doctor may be all about science, but I know these roots have power. Do you know what's going on here? I have a feeling Dersetto is cursed. There are several players with stakes in this game. Dersetto isn't cursed or blessed. It's a battleground. And it would all be a lot better if you could get your uncle out sooner than later. That's all I'm trying to do. I wish you the best of luck, Miss Harwood. I really mean that. Now, if you'll excuse me, I need to look after my gombo. Gomba. Hát azt látjuk, hogy hogy be vagy bombázol. Hát ezt nyilván kiássuk. What's that? Várjál.
Ja, már itt is vagyunk, aha. Először benézünk ide. Aha, erre kéne valami. It's another piece of broken plate. Ja, ez a plét kell az oldalára. A boilernek. Ezt meg fel kell tölteni, akkor gondolom vízzel, és akkor kijön. Ezt mindjárt itt meg is keres. Ja, meg a létrát fölrakjuk oda. Meg a shortcut. Zsír. Ezt meg levágjuk. It worked. Még van a plusz cső. What's this? Oké. Na jó, nézzük meg, hogy mit ásott el. Utána foglalkozunk a vízzel. Egy macsek. Egy mumifikált macsek. Ebbe lesz az olaj? Beast of Burden. Szegény macsek. Még arról eddig nem volt szó, csak az olajról. Na, és akkor követjük a csövet. Vagy... Egy pillanat. Megnézzük, hogy erre rá tudjuk-e dugni. Amit megtaláltunk. Most akkor le lett engedve. És akkor most ráengedjük mindjárt a dolgokat. Ilyen hangok jönnek itt. There we go. Nagyon jó. Akkor most mehetünk le. Nem megyünk le. Akkor viszont nem itt kell jönni, hanem a házból. A házból kell lemenni a pinyóba. Mondjuk mehetnénk arra is, nézzük meg a létrát, hogy mit. Azt hiszem erre. Aha. A boros pince kell majd nekünk. Elvileg itt lesz majd a szelep, de amúgy nem a szelep kell nekünk. Ide meg a... Ide meg kell a kulcsok, és ott lesz benne a valve. El tudjuk majd zárni a forró levegőt. Erre nem. What's that stain? Looks like some kind of rot. You know, Mr. Waits, I saw a piece of the plate that Liza broke. I think she's been hiding them. She's not very good at it. She just chucked it into the little room with all the tools behind the boiler. I left it there. I didn't want to embarrass her by picking it up while she was looking. We went upstairs instead and played backgammon. I let her win, because she's so unhappy. The piece looked like the one on display in Cassandra's room.
You know about that one already, right? Or is your eyesight really that fuzzy? I hope you don't feel bad about your glasses. You only look stupid when you squint. Hát, hogyha több hiányzik ebből a plate-ből, akkor nekünk egy meg lett, viszont All the eyes you needed. Your best a and Cassandrának a szobájával lesz favorite elvileg. Grace. Oda rejtette el Liza. Talán. De mindjárt megnézzük. Aha, akkor több kell. It's also broken and missing some pieces. De ez biztos, hogy ide kell. Mi nem? Nem. Ez a napsütéses, baszki. Oké. Akkor rohadtul nem kellett volna lejönni. A boros pincébe meg nem tudunk bemenni, mert oda kulcs kell. És akkor most menni kell Cassandrához, aki viszont... Cassandra a 8-as szoba. A 8-as szoba viszont... Az fenn van a... Nem tudjuk, mert még fönn nem is voltunk. Nem tudjuk, hol a 8-as szoba. Ja, hát tudjuk igazából, mert a Perózi Room meg ezek azok meg vannak számozva. Valahol amúgy itt kell lennie. Ott van hátul. Itt a gallery középen. Föl kell menni a lépcsőn, és ott lesz a sitting room alatt, a WC alatt. Jó, akkor menni kell még egy emeletet. Mert ugye még föl nem mentünk. Itt voltunk. Akkor viszont... Itt átmegyünk, itt lesz a medve, és akkor itt föl tudunk menni a lépcsőn. Azt hiszem. Ó, de jól néz ki. Én is tudom, itt az óra. Arra kell majd menni. Nem itt tud az óra. This must be the clock mentioned in the commonplace book. This looks like the thing that held the talisman in the French Quarter, but it's broken and missing some Kell ide. pieces. És még egy kell majd. Jó. Olyan, mint valami időgép lenne, vagy valami ilyesmi. I need the key. És akkor ide nincs meg a kulcs, fasza. Most vagyunk fönt. Jeremy szobája elvileg itt van balra. És akkor még van Batist, meg Perózi szobája. Hát de... Itt voltunk, igen. Jó. Mi van még itt nekünk? Fölfele van. Van egy puzzle. Hanem most konkrétan nem emlékszek arra a puzzle-re. Ezt megnézem. Ja, ezt nem tudjuk megnézni. És viszont nekünk Perózi kell, aki egyel arrébb vagy, nem itt. Lőszert visszük, meg szerintem még itt is lesz lőszer valahol. Üres. Jó, akkor viszont... Batist Room. Nekünk az nem kell most Perózi. De bemegyünk, mert hát van valami lőszer, vagy valami érdekesség. Meg hát kulcs is lehet itt mondjuk, éppenséggel. Ezek maguktól becsapódnak ezek az ajtók.
Egy boxoló. Ja, ez az alkoholista, nem? Ez az alkoholista csóka. Egy toll. De arra nem volt szó, hogy azt hiszem, hogy ő boxoló lett volna. Na mindegy. 6-os. Ja igen, meg Cassandra-ja 8-as volt. What a strange but beautiful room. Szép ágy. Are these zodiac signs? Ez lehet, hogy benne voltak. Ebben. A felső az megvan, a talizmán plétes. A napocska az a boiler. Az alsó kettővel még nem találkoztunk, viszont itt ez az zodiákos izé, szerintem ez az alsó lesz. De mindjárt megnézzük, hogy itt vannak ilyen formák. Akkor még megnézzük ezzel. Ebbe hagyja. De nem. Will I need to Elég remember több how to get perózi. them out again? Ezek They're már locked jobban up for néznek good ki. reason. Írja is. I am sure she is still able to whisper the answer in the ears of the wrong people. But not for long. I will see her burned soon enough. That black goat will be sacrificed to put an end to it all. Then it will all be over. No more Derceto, and sadly, no Astarte. Those good pirates of Pontchartrain. May you still sail the lake, until you find the shores of Hali. Eléggé beteg lehet ez a nőci, mint hogyha ő akarná elpusztítani mindent, és ő állna minden mögött. Na de itt vannak a formák, azt mondja, hogy 1-11-10. The Astarte artist colony. I'm pretty sure they had a Mardi Gras crew called the Pirates of Pontchartrain when I was a child. Azt nézem, hogy itt van egy perózi alul. Juha. There's some aggressive looking rot on these paintings. James McCannon. Na. William Arges. Igen, itt valahogy ezt a rohadást kell összehozni.
Jó, hát ez meg is lett. Hogy ezzel mi történt? Nem tudom. I did it! I crossed the thresholds to my intended destination without a focusing device. My talisman now knows these roads, and I have no need for the plates. I can find my way to Lafayette as easy as I find my own room. I visited the grave of my father and seen the oven waiting for me. Thank you for opening these doors. I now must summon my courage and go back to that hateful mound outside the oil rig. I hope you'll be feeling better when I return. Jeremy. Nem, mint hogy az apjával akarna találkozni. Hogy talált valami gépet, hogy el lehet menni a holtakhoz. Vagy... És ezzel a talizmánnal. Lett vele Jeremy. Jó, azt egyelőre nem tudjuk. De még Perózi küldje még mindig itt van. Szerintem. Ja, nem. Se kulcsunk, se semmink. Elmegyünk akkor tovább. Várjunk csak. Nem ez kell, hanem a kislány beszél. Cassandra szobája. Az... Ja, de oda meg nem tudunk bevenni. Ez itt be volt zárva. Itt nem. Egy szintén zenész. Visszajönünk. All back to normal. Itt tényleg, mert itt gatya volt. Itt mentünk át a másik helyszínre. Emily's here. Emily's here. Ezt a kislány rajzolt. Igen, kulcsot azt nem találtunk egyelőre. I can't leave. I need to find Jeremy. A szép. A szépnek lehet a kódja? 1-10-11 valami ilyesmi volt. 1-11-10. Looks sturdy. Doubt I'll be opening this. Egy. Looks sturdy. Doubt I'll be opening this. Egy. 10. Az nincs meg az a izé.
Ó, nincs meg most így fejből. Na, majd mindjárt visszamegyünk akkor. Azt mondja, hogy innen jöttünk. Ugye 12 szám van a szépen. De nem ez kell nekünk. Baszki, hol volt az? Akkor csak valamelyik izébe volt. Nem? Feróznál. 1-11-10. Hát csak ott lehet kimókolni valahogy a kétjegyű számot. Egy 11-10. Számukra nem emlékszek, hogy lett volna még valahol máshol. Looks sturdy. Doubt I'll be opening this. Looks sturdy. Egy. Doubt I'll be opening this. Akkor vissza 10. Looks sturdy. Doubt I'll be opening this. Looks sturdy. Doubt I'll be opening this. Looks sturdy. No. Doubt I'll be opening this. Looks sturdy. Doubt I'll be opening this. 10-11, és akkor vissza 10. Nem. 10-zel Looks kezdünk. sturdy. Doubt I'll be opening this. Egyet vissza, és akkor nem. Nem. Looks sturdy. Akkor Doubt I'll be opening this. 10-zel kezdünk. 11 vissza. Egy csillag van a közepén amúgy. Ennek? Looks sturdy. Jaj, ezek a izék. Mi ez? A csillagjegyek.
But I'll be opening this. Megnézhetjük, hogy ezek meg már végeztek már. Még nem. I need the key. Hoppá. Lefele nem megyünk, mert oda nem kell menni. Eljövünk rögtöntre. It's wet shut. Ez privát szoba. Nem tudom, hogy lent volt amúgy valami, amit... Volt egy kulcs, azon nem volt meg. Boilerben nem tudom mit csinálni. Mondja, hogy van valami puzzle. Könyvtárból nyílik. Ott nincs itt a csaj. Megvan a könyv, amit olvasott. Ja igen, mert itt meg nem tudtunk mit csinálni. Mindig nem tudjuk kivenni. Ez ugye zárva. Valahol volt egy puzzle. Nem azt mutatja, hogy itt van egy puzzle. Akkor az lehet, hogy a fal mögött lesz. Hol a rádió?
itt van egy ilyen ablak kinyitva, törve. Hát akkor csak fönt kell csinálni valamit. Valamelyiket mindenképp ki kéne nyitni. Medve disznóember. Voltunk. Ugye erre nem tudunk menni. Valami... Mi van, hogyha azt mutatja... Gondolom az első a döntő, vagy nem is tudom, mi lenne az. Várjál csak. Azek itt van. William Arks, Franklin Mossig, Nora Kate. William Arks. William Arks. Az a kettes. Tehát 2. Franklin Mossig. 9-es. Tehát 2, 9. Nora. 2, 9. Nora. A 4-es. 2, 9, 4. Ez a kód. 2, 9, 4. Let's go! Looks sturdy. Doubt I'll be opening this. 2, 9, 4, akkor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4. Nem. Ez mi? 2. Looks sturdy. Doubt I'll be opening this.
9. 4. Looks sturdy. Doubt I'll be opening this. 4. 2. Akkor még 4. Ez egy hülyeség. Looks sturdy. Doubt I'll be opening this. Ez a 2. Ez a 9. Pillanatot. Arra gondoltam, bár nem tudom, hogy ez jó-e, hogy 294 most kétszer kéne, hogy a számok azt mutatnák, hogy merre kell tekerni, és hogy kétszer körbe, 9-szer körbe és 4-szer körbe. Esetleg. Meg lehet próbálni. Looks sturdy. Tehát Doubt I'll be opening this. így megyünk körbe 2. Most 9-et vissza. 1. Már szerintem ez egy hülyeség. 2. 3. 4. 5. 6. 8. 9. És akkor most 4-et. 1. 2. 3. Nem. Vissza kell. Még egyszer megnézni. De hát az volt 2. Máshol aztán nem volt ilyen kódos. Inkább kulcsok voltak csak. Ha csak nem. Azon a kibaszott órán kell beírni. William Franklin. Egy William van csak. 2. Franklin. 9. Maradj egy. Ez 4. Hogy ugye volt ez az óra. De nem tudom pontosan, hogy hol volt.
Ja, izére gondolok én, itt a common bookban volt. És ez a talizmán. Nem, mert az lehet a 294. Nem tudom, hogy hol volt pontosan. Bár itt írja a hincet, ahogy látom. Hogy valahogy össze kell vetni megkapjuk a számokat, és Perózi megvan. De. Itt van, azért van ez megcsinálva szerintem így. Tehát itt van, hogy egyes, hogy onnan kezdődik az Aquarius. Tehát a kettes az a Pisces. A négyes az a Tauris. A kilences a Libra. Ami azt jelenti, hogy a kettes... Igen. Két mellékből összeér szemből. Akkor a Tauris és a Libri. Ide jön a Tauris. Ide meg. Akkor így. Ja, várj. Nem. Ide jön ez. 2-9, tehát ide jön ez, és így. Here we go. Ez az órába való szerintem. Jó, meg vagy. Kezdődik. Hogy ezek sebeznek, aha. Na kéne egy HP szerintem. Ezt is kerültünk. Ops, valami jött. Ja, I ott don't understand what's happening. Oké. I've seen this somewhere. Ja, hogy rotétálni is lehet, hát nyilván ez így. Nem. Itt volt benne Jeremynek a bókjában. Ott is van törés. Igazából a törés új. Középen van az a törés, igen. Ide.
There was something in the commonplace book about this. Did it break? The clock just stopped. Oké. Óha. Hát most gondolom nem a 294 lesz az. Most a nagyot csináljuk éppen. De megpróbáljuk, hogy 2, de nem, ez 2, 9, vagy esetleg ez is benne van még a könyv, de gondolom nincs. A common bookba volt. Fölfelemelnek. Ha így lenne. Ja, így mozog az egész. Aha. Azt hiszem, hogy itt a könyvben úgy írja, hogy... És hát nem írja. Hol van? Itt fent a bal sarokba, hogy kéne állnia. De azt írja, hogy mindegyik fél karikának lefele kell állnia. Tehát így. Már csak ő van, ami... De így jó. Ha csak nem, az egész. Ha ott van. Ennek fölfele kell a felsőnek állnia. Na. Így. Ja, de úgyse jó. Suddenly, Jeremy's bleak dreamscape devoured Emily, drowning her in dread and darkness, only to moments later... Jó, hogy itt is van egy ilyen. Hűha. Na, bonyi. Melyik év? Három, 6, nem, 3, 4, 6. A kicsi a 3, 4, 6. 3, 4, 6, és kicsitől kell kezdeni. Három, 4, 6. It's
showing me something. Szőnyeg mellett van valami. That's just the hallway outside Jeremy's room, isn't it? Ez itt van a kint, itt ebben a szobában van, hogy ide mutat. Oké, átmegyünk az idő, vagy a dimenzióba szerintem. Ide mutat a végére. Gondoltuk. Meg kinek a szobája? Did it? I opened up another dream. Lehet menni. Szörnyek szerintem. Oirig report. May 1923, Monday. All okay. Ready for delivery. Maintenance. Oil pump must be serviced. Any tampering causes large spills unless properly forestalled. Tuesday. Shipment delayed but delivered. Maintenance. Service bridge close to broken. Wednesday. Prospectors reluctantly agreed to show the burial mound to Mr. Hotwood, a painter, who read about our finds in the papers. He means to return tomorrow and try to find a way inside. Thursday. Mr. Hotwood's efforts delayed. The workers seemed nervous about his presence. Hotwood promised not to return to the compound. Instead, he has taken up an offer by l'officier, the riverboat captain, who means to pilot him to the site tomorrow morning. Szabotálták itt a olajfúrót. I need the key. Olcsó nincs. Megyünk tovább. Locked. Oké. Lőszer. Véletlen jönnek itt lőszerek. Van egy shortcut. Jetty ski és jetty. Tudjuk, hogy hova. Pár takaró. Crocodile. Oda kell egy kulcs, akkor visszamegyünk. Megnézzük, nem ide kell.
Itt is van. Arra le tudunk menni. Na, ez úgy is kellett. Ezek szerint az a híd volt. Itt már valami lesz. Egyszer tudunk gyorsan futni, egyszer nem. Ezt nem értem. It worked. Ezek elhasználódnak, ezek a ütős fegyverek, ezek szerint. Nem, ott volt valami. Nem jó, hát ott volt fent. Volt fent egy ló. Hát jó nekünk a izé balta. I can break this, I just need something to hit it with. Megvan. Hol nézzék? Ahol ásó. Ez világi, ez jó lesz. Csak egy fegyver. Ugye ez az a tó amúgy, ahol hogy a kastély ide épült, szerintem. Ez az lenne.
Ugye benőtte a gaz az egészet. Ja, arról volt szó. Nagy dodgyolás volt. Most vagy azt mutatja ott lent, mutatja lent a fegyvernél. Most nem mutatja. Ott alul, hogyha látjátok a fegyver alatt, és szerintem ez most el is fog törni a picsába. De valamit keresni kéne. Ki lehet nyitni be azon, hogy semmi sincs benne soha. Ott az olajfúró. Jöttek itt a izék. Varnyak. Nagyon mondjuk el. Egy szemüveg, baszki. Meg egy tőnyeg. Nézzélek, hogy nem itt le lehet menni itt a mocsárba. Megint van egy ásó, hogy... Miért nem lehet fölvenni? Sneak peek. Ajaj. Hát itt már nem sneakelünk. Nem tudom, hogy még jön-e. Meg volt ezek az olajban gazdag szörnyek. De baszki, fejlődés csak meg kéne halni, nem? Ennyitől. Ott van valami. Na, de hogy tudunk bemenni?
Ez ott egy kar? Aha. Akkor másik oldalról nyilván. Össze kéne menni. Az még valahol cső. Benyomunk egy hírt az új shopon. There has to be a way to get to the other side. Ez mindenképp ki kell nyírni. Jó, egy megvan. Gyere, no! Jók vagyunk. Össze följövünk ide. Előbb is ott maradt valami loot. De amúgy ez lehet, hogy egy shortcut. If I can get this pump to stop moving, I can try walking across. Na, lekapcsoljuk, jó. Itt végig minden. Ja, hogy föl kell menni. Begyöllött az olaj. Now what? Le kell csúszni, ahogy látom. De könnyen el lehet hagyni így a baszki a dolgokat a picsán. Just don't look down, Emily. Tiszta lerakok. Valakik jönnek. A lófasz. Nem kicsi, ehhez kell a shoti.
mászkál valahol, baszki. It's the hateful mound Jeremy mentioned in his book. Jeremy, you dropped your... Ó, ez meg a csaja a boltból a... Marcus? Get off of me! What are you doing here? Trying to find my uncle. Jeremy is your uncle? Could you please? Thank you. And it's Miss Hartwood. You don't remember me? I remember you, Mr. Bois. I met your brother Baptiste earlier. I suppose he hadn't found Jeremy either then. We spread out to find him. Can I have this? I'm trying to get to Tarawea. Fine, believe the rest. I just want Jeremy to come looking. We have to leave before it comes inside. What? Where? Come quick. Oh, God damn my soul. Éppen hogy? I'm back at Dorsetto. Palette knife. Aha. Reflections on the Power of the Verb in Certain Texts by Juan Luis Jorge. To act is in itself divine. Even the slightest movement of our hand is evidence of our soul in motion. Yet our free will is so easily overwhelmed by the dullness of everyday life. Our actions become rote and rigid, in spite of luxury and comfort. True divinity is found in the choice of leaving the stage where we all perform. People... Sitting room key. Na, amit találtunk, az a ki lehet pöckölni innen alul a cuccokat. It's wet shut. It worked. The Barlow lens. Instructions. To double the magnification of your telescope, simply fit this Barlow lens to your instrument. Then operate the fine tuners to adjust the distance between your lenses. This is easily done while looking through your eyepiece. Simply search for a position where your picture is clear and appears flat. When correctly tuned, your telescope should present a clear picture with magnificent magnification. Which? Hopp. Show set bonus tax. Ja, hogy itt nincs. Unlocks the shotgun's cabinet. Hoppá. What's this?
mondja, hogy I don't have everything I need. fontos lesz majd. De még nincs meg, ami kell hozzá ezek szerint. Mert hogy hozzá kell valami mellékcucc, és ahhoz kell beállítani ezt a teleszkópot. Na de akkor ezt itt loptam is. Now this'll come in handy. Úgy. Kurva nem kellett volna meginni. De akkor soti az ez lesz, jó. Most nem is tudom, hogy vagyunk. A szelárhoz le lehetne menni. Mert most már nyitható, és ott meg tudnánk... nem biztos, hogy meg tudjuk csinálni. Mindegy, lemegyünk akkor. It's blocked. Itt. Ajaj. Volt ez a késés? Hát itt azért még vannak gondok a múvokkal. Valahogy még nem sikerült megcsinálni a játékba, úgy tűnik. Nem volt rá elég idő. Sok késés ellentétben. Esd már le, kérlek. Ne szórakozzál. Geci, hát nincs is benne sok fight, bazd meg, és akkor ennyit nem tudtak megcsinálni. Jöttünk itt a bazd. De ott vagyok, baszki, már le tudnék jönni pont. Megvan a soti, jó. Arra nem megyünk, ez biztos. It's blocked. Azt a kurva. Próbáljuk. Na jó. Ezek hogy lettek ilyen kemények? Meg akarom hagyni a sotilőszert, mert nem biztos, hogy fogunk találni sokat. It's blocked.
Jó van. Ezt visszavesszük. Szétnézünk gyorsan. Egyből nyílik. Jó. Most megyünk le. Okay, that wasn't so bad. Megyünk a pinyóba. Nem tudom pontosan, hogy merre kell, de szerintem ide. Aha. De a boros pincébe kell jön. Valahol itt kell lenni a szelepnek. Vagyis hát a tekerőkének. Meg van egy switchünk is. Fuse boxhoz, ami ide jön, igen. Ja, hogy ez a telekos, aha. Hát bebasszuk ide az palettázó izébe. Pakni vagy valami ilyesmi, nem? I guess this works too. Meg vagyunk. Ezt tudjuk kapcsolni? Nem. Széttört. Oké, jó helyen vagyunk. És most át tudunk menni a túloldalra. Bármi is legyen itt. Már először nem sok. Hopp! A kép. Mi az a... Begombásodott Jeremy. What? There was a dead body in here. Did I just imagine that? Akkor elvileg ezt be tudjuk ide rakni, és akkor ezt most megcsináljuk. Bazd, még egy kell. Baszki, azt hittem meg lesz. Azt hittem már csak egy kell. Jó. Most mehetünk föl. Még ugye van a szépünk, ami biztos, hogy nincs nyitva, meg van egy pár ajtó, ahol nem tudunk bemenni, és most meg be tudunk. Ez eddig nyitva se volt. Mármint, hogy nem tud, vagyis nem nyitva. Hanem, amik alulról be voltak. Basztva. Ugye kivírjuk azokat nyitni. It's wet shut. It worked. Nyilván, hogy működött.
shortcut. Gondolom én. Így van. A sitting room érdekelne minket. Aha. Most már be tudunk menni Cassandrához. És ott lesz elvileg az utolsó darab, de lentre a boilerhez talán. Jó, nézzük meg akkor először azt. Az viszont... Ez itt van kint. Mert a de várj, már nem. Hát a boiler roomból elvileg a temetőhöz lehet kijutni. Állítólag, gondolom, ott kinyílik valaki. Come on, Grace. I'm too tired for games. I'll even let you play with my jackknife. Oh, good evening. You haven't seen a little girl by any chance, have you? I don't think so. You would have known if you did. The only kid crazy enough to be in this place. She's not in her room then? That would be a first. Always running around causing trouble. She's very hard to pin down, that one. You want a sip? I'm good, thank you. Well, I should be going then. Unless there's anything you need from me. I just want to find my uncle before anything happens to him. Oh, don't worry, miss. He'll show up. He is much too lily-livered to kill himself. Why would he? It's his greatest ambition, didn't you know? Take care now. Kedves. There's something missing. Globe. Hungary. Ott van Hungary? Ott van Hungary. Na, elvileg itt a szobába kell lenni. Nem. So Még this egy is oldalra. Grace's room. Cute. Vagy nem? Itt a Grace-nél van. Talán. Don't you worry, Grace. Go play your game, bleat and bellow with the others. I won't be jealous. There will be more masquerades. However, I would love it if you would finish my mask for the feast. With love, Ruth. Jack in the box. Hát csak akkor ezek Cassandrához megyünk be. I think I've seen this. Must be the great Cassandra Beauregard's room. I'm not sure what I expected. Maybe something more Valami gondot extravagant? elnyomtam. Megpróbáljuk, de szerintem nem ugyanaz a kód. Nyilván nem. What's that? Medicine tray. Ide még kell akkor I need valami. something else. Az meg a kis dobozkában kell, ahhoz meg Twich kell. I'm not sure I have everything I need. Miss Beauregard, I picked up your medicine at the post office today. As you understand, it needs to be administered by the orderlies for your safety. I've put the box in Lottie's room for now, and I'm sure she will find you as soon as possible. Mr. Waits. Hát de Lotti szobája az ott voltunk. Most elmondta, hogy oda rakta, hát persze, hát ott voltunk, ott kezdtük. Ott van a medicines cucc. Akkor egyelőre semmi.
Van még egy szoba. Ja, ez WC. Oké, akkor mehetünk tovább. Most tudunk bejönni ide. Ez a nagy terem. A lépcső. Tudunk menni a... Itt meg a... Hát, itt szerintem már izé volt. Shortcut. Vagy micsoda. Szerintem. Átmegyünk a túloldalra. Akkor lefele tudunk menni, és oda le tudunk menni. Egyértelműen, meg föntre a padlásra, bár olyan küldünk szerintem nincs. Nyilván egy kulcs kell nekünk, amivel ki tudjuk a medicines cucc nyitni, és ide vissza tudjuk hozni. Ezt menjünk fölfele. Ami itt van, az nyilván szakadjon le. Senki. És most nem tudtunk bemenni. Az az animáció. Lemegyünk még egyet. I need the key. Nem. Ugye a kisgyerek nem tudja feldolgozni a apja halálát, és az anyával nem tudom pontosan mi történt, de hogy ugye rá figyelni kell egy kis családi gondozást kapja. Do you teach piano as well? Huh? You're a governess. Did you teach those cloying Casino kids how to play the piano? How do you know about that? Just because grown-ups don't notice children doesn't mean we don't notice you. Yes. I taught them some piano. Are you any good at it? Not good enough to play a broken one. It fell from the attic. Brought half the ceiling down. It was Jeremy's fault, wasn't it? Nobody knows what happened, but you're not wrong. What are you doing? I'm gonna go now. See you around. Megvan a tű, meg ki tudja, mit kaptunk be. Reméljük nem Covidot. De így akkor meg lesz az egyik fullos set. Show the set box.
a depresszióról szól nyilván, és hogy ő írja, hogy ő nem egy áldozat volt, hanem Witness az nem szemtanú, ugye? Ő volt a tanú a sötétséggel együtt. Tudta, hogy az árnyék és a sötétség az mindig vele volt. Nem volt ez neki valami új dolog. Tudta, hogy mindig vele van. Olyan, mint hogy ez mindig ugye vele lett volna ez a sötétség. És hogy azért volt mindig ilyen depressziós. Megvan a medicine-hez a cucc. Kulcs. Itt megint lehet annyit. Másik oldalról van bezárva. Ugh. There's more of that unsettling rot. On the commonplace of evil, there lies virtue and stark irreverence, careless thoughts of luminous indifference. But blame not the beast we once were, which science so often wished to refer. Not the wicked full of sin, it is you who stand and grin. All our good intentions aside, whereupon we build our pride. Sunless solitude, follow not this corrupting light. Prophets of confidence always crashes out of sight. Na, ez hova visz minket vissza? Ha. Akkor viszont itt van a medicine. Akkor ezt most vissza tudjuk vinni Cassandrához, ha engedi a játék. Föl kell menni a lépcsőn. Nem tudom, hogy ott át tudtunk menni. Mindig megyünk el. Ha. Aha, itt is ezt a rotot össze kell durrantani, és meg lesz a kód. Gondolom én. Hűha.
Meg is van. Let's write this down. 2, 5, 7. 2, 5, 7, és akkor most elővesszük 2, 5, 7-et. 2. Az megint a Melbimbók egybe. És akkor 1, 2, 3, 4, 5. Az ajtócska. Ajtócska. Jó. Ez meg lentre van a boilerhez. Hogy megyünk? A lépcső alatt. És akkor most kéne kirakni ezt. Azt mondja, hogy nap. Szerintem ez így jön. Ez meg ugye mellé. Így a kicsiket az a kicsikkel nem is kell foglalkozni. Aha. Itt van egy kódunk. Ez meg akkor fönt az órához. 5, 7, 9. 5, 7, 9. Kicsivel kezdünk. 5, 7,
Boros The talisman is pince. showing another room. Something is open. Ez meg ahol elhoztuk a velvet. Az meg a boros pinyó. Vagy mi? Ja, akkor csak kijutottunk a temetőbe. Nem volt semmi. It worked. I'm in another one of Jeremy's dreams. De miért Jeremynek lenne az álom? Annyira nem lát. Miért az álom? Inkább ilyen voodoo-sztóc. Mindegy. Kellett inni. Tisztakolni. It's been a while since I visited the family tomb. I hope it's in a better state than the real world. Naívak vagyunk. Lehet ez az igazi világ. Először. Ez hogy kapott el, baszki? Ez olyan világító csóhoz, hogy ez hihetetlen. Ez egy kulcs. What's this? Jaj. What's that for? There we go. Oh, sledgehammer. Vagy sledgehammer. Ott maradt. Igen. Lükszer. This is the chapel in Jeremy's book. It looks like I need more medallions to open it. I'm not sure I have everything I need. Jó, ide még kell cucc. Itt lemenni.
Egy ilyen nagyobb, erősebb csóka. Az lenne, vagy kettő van? Mi a fasz? Nem áll! Hagyjuk már, geci, hát nem hiszem el, hogy ez nem volt dodge. Vicc. Vicc kap meg. Azt, hogy most innen megyünk. Mint onnan késik a hang, vagy nem tudom. Ez mi lehet? This is the chapel in Jeremy's book. It looks like I need more medallions to open it. Hagyjuk már ezt. Még elvileg 2 ilyen medál kell. Meg jó lenne egy ütőfegyver. Kezdetkedett. Hogy ez körbe jön. Hogy sneakeljek ezt, hogyha ilyen gyors? Azok ez kurva gyors.
Nem tudtam, hogy ez ilyen molotov cocktail-szerű. Meg vagyunk itt. Bár ilyen szobrom volt az előző is. Na mindegy, mert meglátjuk. Van egy fegyó. Azt hallom, hogy valahonnan jönnének nagyon. Aha, kamerán. Igen, igen. Ez, miért jön ennyire gyorsan, Getsz? Hello? Még nem számoltam, mennyire mit öltem meg, de nem ez az a 12 áldozat, aki... Vagyis az az artist, akik eltűntek. Ja, a művészek. Érdekes lenne. Jó. Interruptor, bazd meg. Kapta. Ott mentünk le, itt jöttünk föl. Azt hiszem. Vagy hogy is? Ó, már nem tudom. Ó, most elvesztettem a fonalat. Igen, itt volt.
Szerintem innen jöttek ki. Itt mentünk le. Várj. Aha, innen jöttünk ki. Igen. Akkor oda szembe megyünk. Ja, ott a már fönn. Semmi. Azt a kurva. Jó. Johnnyék lemaradtak. There we go. Ez is megvan. Most, hogy a 3 medál megvan, akkor ott elől be tudjuk rakni. I made it out. Talán le volt rajzolva. Talán a Common Book-ban. Itt is van. Fönt van a 2 új, balra, jobbra sas, vagy madár, vagy bármi. Viszont a végén nem mutatja. Nem. Jó. Akkor úgy vagyunk, hogy ő jön ide. Így jók vagyunk. Forgatunk. Az a lényeg, hogy itt van ezért út. Tuti nem halt, nem kamuzik.
Is that you? Jeremy. Hoppá. What are you doing here? Well, you sounded so miserable in your letter. I've come to take you away from here. I can't believe I made such a foolish mistake. All I wanted was for you to stay away. What do you mean? I bargained with the Dark Man. A pact to keep New Orleans safe with my own life as tribute. The Dark Man isn't real, Jeremy. There's nothing he can do to hurt you. How do you think any of this is happening? How do you still not trust my words? Fine. Then let me help. Don't be foolish. He will bury you next to me in his sunken temple for an eternity. I don't care. I'll find a way. I have my own talisman, and I know about Tarawea. Oh, wait, don't speak. Who's in here? Show yourself. You know who, Emily. He took your grandfather. No, I mean it. Who's in here? I can feel someone's in here. Evelyn! Tarawea. Why do you want to go there, Jeremy? I've seen so many strange occurrences lately. Memories explode into existence and then burn out like tired glass bulb filaments. Dreamscapes crash down from the stars and sink into the sea. Doors that lead to nowhere and absolutely everywhere at once. With all this reverie, I want to think there's a chance that you found a way to remain alive in some way I cannot fathom. Just like I've learned to navigate with my talisman, maybe you, with all your knowledge, you somehow knew a way to find me again, perhaps in Tarawea. Oh, my love, Jeremy. I need to find out more about Jeremy's pact with the Dark Man. He meant to go to Tarawea. Maybe there is something there that would help. Szerintem ennyi. Innen fogjuk folytatni, skacok. Izgalmas kis story game. Kevesebb a fáj. Azt hittem, hogy több lesz. De hát nem. Szerintem pénteken fogok kezdeni eljönni, és szerintem befejezzük. Én úgy gondolom. De ez majd ki fog derülni a későbbiekben. Pénteken folytatni. Köszönjük, hogy itt voltatok ma is. Legyetek jók. Jó hát mindenkinek. Ne paktáljatok rá a sötét férfival. Sziasztok!